Szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon köszönöm, hogy itt lehetek. Nagyon megtisztelő, hogy elmondhatom a Hungarosztadik történetét először, és majd a 2021-es Hungarosztadit is, ami szándékaink ellenében azért speciális volt. Hát ez a Hungarosztadi elnevezés, ezt érdemes megjegyezni, hogy egyébként Réthely János nevezte el így, de nem rögtön az első Hungarosztadit hívták így. Amikor Koppmáry elkezdett ezzel a mi kettőnk mentora, meg mestere, már mint ugye Réthely Jánosé, meg az enyém, elkezdett a 90-es években viselkedés epidemiológiával foglalkozni, akkor már nagyon sokat lehetett tudni arról, hogy az egészségi állapotot mennyire befolyásolja a társadalmi-gazdasági helyzet. Ugye akkor már megvolt a Black Report Nagy-Britanniából, ahol világosan látszott, hogy az életkilátásokat és az egészségkilátásokat nagyon erősen meghatározza az, hogy az ember milyen társadalmi helyzetben van, és milyen a képzettsége. És ő nagyon-nagyon-nagyon hamar rákapcsolódott erre a vonalra. Láthatjuk, hogy tulajdonképpen az első Hungarosztadihoz, hát igazából azt mondom, hogy hajadzó vizsgálat, már 1983-ban megtörtént. Ez a Magyar Rádióhoz, ez még a szocializmusban volt, bőven a szocializmusban, nézzük meg, hát mondjuk azért a végnapjaiban. De ugye akkor még senki sem gondolta volna 83-ban, hogy majd 89-ben rendszerváltás lesz, vagy sokan nem gondolták. Na mindegy. A Mária azzal kezdett el foglalkozni, hogy a Magyar Rádióhoz beküldött panaszlevelek alapján elkezdte volna ezekből nézni, ilyen nagyon-nagyon indirekt módon, hogy milyen okai vannak akkor a munkaképesség csökkenésnek. Ez nem tekinthető reprezentatívnak, még igazából tudományosnak sem nagyon, de mégis egy pont volt, ahonnan el lehetett indulni, és 1988-ban tulajdonképpen a rendszerváltás fordulóján indult meg az a vizsgálat, ez az M20902-es sorszámú vizsgálat, ami az első magyar lelkiállapot kötethez vezetett, és ezt követte aztán az első Hungarosztadi vizsgálat is, ami egy nagyon nagy átütő volt, nemzetközi szinten is egy game changer vizsgálat volt, mert ugye azt mondtam korábban, hogy az világos volt, hogy a társadalmi-gazdasági helyzet az erősen befolyásolja az egészségi állapotot, de ez a Hungarosztadi volt az, amiben nagy nemzetközi cikkekben a Koppmáry publikálta, hogy valójában nem a szociális helyzet az, ami önmagában meghatározza, vagy nem csak az határozza meg az, hogy aztán valaki milyen egészségügyi állapotba kerül attól a szociális helyzetről, hogy ennek a szubjektív megélése, és a szubjektív megélés, vagyis a pszichológiai tényezők, azok nagyon fontos közvetítő faktorok a társadalmi-gazdasági helyzet és az egészségi állapot között. Ezt ugye ma már szinte közhely, de a Koppmáry volt az első, és tulajdonképpen ennek köszönhető a nemzetközi hírnevét, amiben ezt kimutatta ebben a keresztmetszeti, de reprezentatív vizsgálatban. Ezt újabb keresztmetszeti hungarosztadi vizsgálatok követték, ugye volt a 2022-es, ami életminőség hangsúlyú volt, a 2005-6-os, ami ennek egy megpróbált utánkövetéses verzió, tehát egy pici longitudinalitás itt volt a hungarosztadi következtében, de amiről beszélni szeretnék, az a 2021-es lesz. Ezt volt még a 2013-as is, a fiatalokon volt a hangsúly, és a családtervezeti stratégiákon, és végül lejött a 2021-es hungarosztadi időpontja, ami sajnos, mire megvalósulhatott, egybeesett a Covid-járvánnyal. Tehát ilyen szempontból a Covid-járvány egyik szünetében, július-augusztusban történt, tehát pont ugye nyáron a Covid mindig enyhül, akkor történt az adatfelvétel, 2021 nyarán, két komponensű mintavétellel, volt egy 18 pluszos általános, ez reprezentatív minta, és ebből egy 18-40-es alminta 2000 fővel. Egy kombinált vizsgálat volt, mert volt önkitöltős része, meg volt lekérdezős része is, és egy stratifikált rétegzett valószínűségi minta volt a KSH 2016-os mikrocenzus vizsgálatának az adatai alapján. A módszertan az maga tablet segítségével történt személyes interjú volt, tehát bizonyos részeket lekérdezett a kérdezbiztos, bizonyos részeket a tableten maga töltött ki a beteg, és ennek a hungarosztadinak a hangsúlya az volt, hogy a családi állapot, mint olyan, az mennyire határozhatja meg az egészségi állapotot. Ugye erre mindannyiunknak megvan a maga véleménye, meg azt is tudjuk, hogy az emberiség
Noha számtalan kultúrában létezik a Földön, meg létezett is mindig, azért ezeknek a kultúráknak az alapja, az alapegysége mindig a család volt. Az ugye más kérdés, hogy azért a családok ezekben a kultúrákban különböztek, de mégiscsak a családban éltek az emberek, tehát valószínűleg ez egy ilyen nagyon erős biológiai meghatározottság, hogy az ember szociális szerveződésének egy eleme a család, talán biológiailag meghatározott eleme a család, és az is érdekes, hogy az ember olyan lényeket vagy állatokat háziasított gyorsan, és régen, amik szintén hasonló családi struktúrában éltek, de erről most nem fogok beszélni. A visszautazási ráta az 20%-os volt, ami ugye átlagosnak tekintett, és a reprezentativitás az nem korcsoport, nem településtípus, nem iskolai végzettség, illetve ezeknek különböző kombinációja szerint történt. Ugye ezzel nem nagyon látszik ezen az ábrán, itt nagyjából láthatók azok a kérdőívek, amiket felvettünk. A Hungarosztályból, hogy ezt ki lehet a könyvből nézni. Ezek azok a kérdőívek, amelyeket nagyjából Magyarországon szabadon fel lehet használni, nagy népességben, és alkalmasak arra, hogy viselkedés epidemiológiai vizsgálatokra használjuk őket. Ugye valahol minden Hungarosztálynak az egyik legfontosabb kérdés az a depressziós tünetek alakulása volt Magyarországon, ugye volt már adat korábbról is, és ugye a depresszió az egy azért lényeges dolog, mert hogy az egész világon ez az egyik vezető mentális zavar. Ugye tudjuk, hogy a WHO felmérése szerint ez a második leggyakoribb tartós munkaképesség csökkenést okozó betegség világszerte, és hogy 1996-tól durván 2016-ig egy 54,3%-os növekedés történt az egész világon a depresszió gyakoriságában. Ez már egy korrekt mérésen alapult, tehát 96 óta már a WHO korrekt módszertani stratégiákkal méri világszerte, tehát ez egy valid szám. Itt nem lehet azt mondani, hogy hozzámértük a panaszkodókat, hozzámértük a pseudodiagnosztizáltakat, hozzámértük azokat, akiknek éppen ellopták az autóját a ház elől, és pillanatnyilag rossz kedvűek, nem. Ez a módszertan, ez jó, ez azt jelenti, hogy a depresszió, vagyis egy mentális zavar az, ami az egyik vezető népegészségügyi probléma most világszerte, és hogy azt is tudjuk, hogy a mentális zavarok gyakorisága általában nő az elmúlt 10 évben, és sokkal nagyobbat nőtt a fiatal népességben, mert vagy brit vizsgálat szerint a brit egyetemista populációban 5-szörösére nőtt a mentális zavarok gyakorisága, az elképesztő magas szám. Ez ugye valamilyen szinten a Hungarosztályból is visszatükröződik, mert azt látható, hogy valóban volt egy ugrás, hogyha megnézitek a közepes és súlyos kategóriákat egybevéve, úgy durván 2006 előtt és 2006-ig, és akkor 2006 és 2013 között talán azt lehet mondani, hogy egy stagnálás alakult ki. Viszont a 2021-es mérésben a közepes és súlyos az hát igazából nem nagyon alapul, a súlyos egy picit több volt, mint a közepes, az gyengébb, mint 2013-ban, de a kettő aránya, közepes és súlyos, tehát nagyjából ezt tekinthető a klinikailag szignifikáns kategóriának, az nagyjából nem változott, noha ugye a Covid-járvány alatt történt a felvétel. Az fontos tudni, hogy ez a Beck depresszió kérdőív rövidített változatával történik, tehát ez egy szűrőkérdőív, ami sokszor álpozitív, de ugye azt is tudjuk, és azt magyar mintán tudjuk, hogy 90%-ban, ugye Száldóczky és Rózsa Sándor vizsgálatai alapján, hogy 90%-nál magasabb valószínűséggel fedi a depresszió diagnózisát. Tehát elvileg nem használható a depresszió diagnózisára, csak szűrésére, mert vannak álpozitív esetek, de gyakorlatilag 90%-ban azért megméri, hogy valaki tényleg klinikailag depressziós-e vagy sem. És ugye itt vannak csak összehasonlításképpen az adatok a világ többi részéről. Ugye ez nagyjából a mentális zavarok gyakorisága a különböző korosztályokban, és azt látható rajta, hogy a depresszió, ez a legfelső vonal, mint egy nagy fekete felhő borul az egészre rá, és egy csúcsa van, ha látjuk, hogy az adolescence kortól körülbelül a 45-50 év után kezd el csökkenni, 55 év után meredekebben. Ez egy olyan helyzet, amit senki se látott előre. Ugye ezt tudjuk, hogy a tartós munkaképesség csökkenésnek az első 6 oka között szerepel majdnem az összes európai államban, Magyarországon a második leggyakoribb oka a tartós munkaképesség csökkenésnek, ez nem a Hungarosztályból derül ki. Nagyjából felemészti az európai GDP 1%-át, és ezek nem a kezelési költségek, ezek
depressziónak az úgynevezett indirekt költségei. A depresszió indirekt költsége az kb. 80% indirekt költség, ami azt jelenti, hogy a produktivitás csökkenésből adódó költség, vagyis abból a veszteségből, amivel kevesebbet a cégek termelnek, feltehetően, hogyha a kezelési arányok javulnának, akkor ezek az indirekt költségek csökkennének, és a kezelési költségek nem nőnének annyira, mint amennyivel csökkennének az indirekt költségek, de ezt nem tudjuk, mert jelen pillanatban Európában a depressziós betegek 50%-a nem kap semmilyen kezelést, és összesen 16%-uk kapja meg szintén egy WHO vizsgálat szerint, szintén Európában, ami egy nagyon fejlett egészségügyel rendelkező világrész, a minimálisan standard kezelés depresszióban. De most erről megint nem szeretnék beszélni. Az, hogy a COVID alatt történt ez a felmérés, azért az elgondolkoztató, és elgondolkoztató az, hogy noha a COVID-nak épp egy nyugalmi szakaszában történt a vizsgálat, mégis nem annyira drámaiak az eredmények, mint mondjuk egy hozzánk közel álló kultúrában. Csehországban a COVID alatt szintén készült egy viselkedés epidemiológiai felmérés, ami hozzánk nagyon közel álló, földrajzilag és kulturálisan is nagyon közel áll hozzánk Csehország, és ott azt lehetett tapasztalni, hogy a depresszió és az öngyilkossági kockázat meg 3-szorozódott a COVID alatt, a szorongásos zavarok majdnem duplájára emelkedtek, és azt nincs itt az ábrán, majd biztos elmondja Szemeljác János, hogy érdekes mondani, a krónikus, az italozó emberek száma, krónikus alkoholizmussal küzdők száma nem nőtt meg, de a binge drinkerek száma viszont igen a COVID alatt. Most ehhez képest az, hogy Magyarországon igazából nem nagyon emelkedett a depresszió gyakorisága, az tulajdonképpen egy pozitív adatnak tekinthető. Ugye amit még tudunk, az az, hogy a depresszió nők között gyakori, ez ugye irodalmi adat. Azt is tudjuk, hogy a különbség az most ebben a Hungarostudy alapján sem 2:1, mint hogy egyik Hungarostudy alapján sem volt 2:1, ugye 2:1 nemi különbség depresszióban az irodalmi adat, ez az egész világon általában azt mondják, hogy az aktív korban különösen a nők dupla annyira érintettek a depresszióval kapcsolatban, mint a férfiak. Most ez a kérdés, hogy itt milyen helyzet, valószínűleg a nők kevésbé depressziósak Magyarországon, mint máshol, és ezért csak másfeles a különbség. Nem? Nem, valójában a férfiak depressziósabbak Magyarországon, mint a világ más részén, és ezért csak másfél a különbség, és nem 2. Tehát azért ez egy nem jó adat. Ugye a depresszió és az öngyilkosság kapcsolata az világos, de azért nagyon óvatosan kell kezelni, és a depresszió gyakorisága az százalékban mérhető, az öngyilkosság meg 100 000-ben, és a depressziósok túlnyomó többsége nem öngyilkosságban fog meghalni, hanem mondjuk amiatt, mert más betegség iránt fogékonnyá válik a depresszió miatt, de hogy azért Magyarországon mégiscsak nagyon magas az öngyilkossági statisztika, még mindig, bár ugye csökkent az elmúlt 10 évben, és ez a csökkenés ez persze megtorpant a COVID alatt. Azt is tudjuk, hogy a munkanélküliek és a nem aktív, és a rokkantnyugdíjasok, tehát a nem aktív munkavállalók között a depresszió gyakorisága 3-szorosa az átlag népességnek, ez nagyon sok, és van egy Budapest és vidék arány is, úgy tűnik, hogy a községekben élőkben ott kisebb depresszió gyakorisága, mint Budapesten, tehát valahogy a vidék az jobb helyzetben van, és a depresszióval kapcsolatban is kiderült az, ami majd most nagyon sok egyéb adattal kapcsolatban ki fog derülni, hogy a családban élés ez egy egyértelmű rizikófaktor. Ahogy mondtam, az öngyilkosság és a depresszió kapcsolatát azt nem biztos, hogy érdemes annyira egy-egyként kezelni, bár biztos, hogy van kapcsolat, hiszen az öngyilkossága meghaltak fele depressziós. Azt tudjuk, hogy 2000 és 2019, ahogy mondtam, közben 51%-kal csökkent Magyarországon az öngyilkosságok gyakorisága, ez egy jelentős csökkenés, tehát gyakorlatilag felére csökkentek az öngyilkosságok. Azért egy picit árnyalja a képet, hogy Magyarország még mindig az évtől függően a második vagy harmadik helyen áll Magyarországon, általában Szlovéniában holtversenyben, és mindig Litvánia mögött. Az öngyilkossági gyakoriságban hogyan lehetséges ez? Hát úgy lehetséges ez, hogy más országokban is csökkentik az öngyilkosságok gyakoriságát, és ezért, mivel Európában mindenütt csökken az öngyilkosságok gyakoriság, vagy csökkent a Covid-ig, ezért Magyarország sajnos megőrzi az előkelőhelyét azzal együtt, hogy Magyarországon is felére csökkent. Hát meglátjuk, hogy ez hogy alakul majd a jövőben. Azt tudjuk, hogy az USA-ban felfelé megy, sőt történelmi csúcson van az Egyesült Államokban az öngyilkosságok gyakorisága, és nem csak
nem csak a natív amerikai, vagy nem csak az első nemzet népesség között, tehát nem csak az indiánok között, ezt nem akartam ezt a szót használni, de végülis ez a hétköznapi, és nem csak a fiatalok között, hanem mint általában a mentális zavarok mindenütt nő a gyakorisága. Azt is tudjuk, hogy az öngyilkosság is összefügg a gazdasági aktivitással, a rokonnyugdíjasok 19%-a és a munkanélküliek 14%-a küzd öngyilkossági gondolatokkal. Tehát most az öngyilkossági gondolatokról van szó, ami még nem jelent természetesen tesztet. A gyermektelenek 41%, és érdekes módon a nagyságosok 5%-a, tehát nagyobb számban jelennek meg öngyilkossági gondolatok. Ami sokkal, de sokkal érdekes, az az, hogy az állami gondozottak, illetve nevelőszülők által felneveltek, illetve más rokonok, ami lehet akár a nagyszülő által felneveltek között, az öngyilkosság gyakorisága az nagyjából akkora, mint a munkanélküliek és rokonnyugdíjasok között, tehát ez a 13 és 15% között mozog, miközben azok között az emberek között, akik azt jelezték a kérdésben, hogy őket a saját vér szerinti szüleik nevelték föl, ott csak 3%. Azért ez egy nagyon ütős adat. Bárkit óvnék attól, hogy megpróbáljon következtetéseket levonni egy keresztmetszeti epidémiológiai vizsgálattól, és mindenkinek belódul a fantáziája, meg beigazolódik egy csomó sztereotípia, amit eddig is gondoltunk, de ne felejtsük el, hogy bármilyen keresztmetszeti epidémiológiai vizsgálat, ez egy pillanatkép csak. Az okot nem tudjuk. Egy fotó, fut egy gyerek, hogy fut-e valahova, vagy valami elől fut a fotón a futó gyerek. Soha nem tudjuk megmondani, mert csak a pillanatképet látjuk. Itt is csak a pillanatképet látjuk, de ez a pillanatkép azért elég ütős. Testi betegségek. Ezt tudjuk, hogy Magyarországon egy másik felmérésben, vagy a Vitrai Jóskáék 2022-es felmérésében az EU-s átlagnál 5 évvel rövidebb a magyar átlagéletkor, és ez kb. 50%-ban magyarázható, de nem többen, az egészségtelen magyar életmóddal, ugye a lakosság 1/3 túlsúlyos, vagy elhízott, tehát nem akarom sorolni, elég, hogyha elsétálunk itt Pécsen, a belvárosban, és bemegyünk a különböző éttermekben, és összeszedjük az étlapokat, és megnézzük, hogy azon milyen ételek szerepelnek, ez már az 50%-ot nagyjából magyarázni is fogja. Részben meg az, hogy mennyire kevés futót látunk ahhoz képest, hogy mennyien laknak egy városban, mondjuk. Azt is tudjuk, hogy a krónikus betegség miatti kezelés a vizsgálat előtti évben 28% volt a nők, és 20% a férfiak között. Tehát azért az, hogy egy reprezentatív mintában korcsoporttól függetlenül majdnem 30%-et a férfiak esetében csak 20 a krónikus betegség miatti kezelés a vizsgálat előtti egy évben, azért ez egy nagyon ütős kép általában a magyar egészségi állapotról, tehát ez nem jó. Azt is tudjuk, hogy a kezeltek 20,8% a depressziós is, a 14,3% nem depressziósokhoz képest. Azt is tudjuk, hogy a krónikus fájdalomára 40 és 49 éves korosztály 10%-ánál fennáll, és átlagosan minden 5. felnőttet érint, és a Hungarosztályú vizsgálat szerint a vizsgálatban résztvevők 55%-a haladta meg a normál BMI-t, vagy volt elhízott. Tehát ez egy reprezentatív vizsgálat, és ugye egyéb magyar vizsgálatokban nem látjuk ezt a drámai számot, de a Hungarosztályúból ezt a drámai számot látjuk. Sajnos, ugye a BMI-t is megkérdeztük, de kérdeztük, tehát nem megmértük és rögzítettük, ez fontos dolog. Azt is tudjuk, hogy megint a saját szüleik által neveltek között kevesebb a krónikus beteg, és azok között is kevesebb a krónikus beteg, akik családban éltek. Kár, hogy nincs még itt a Szemejász János, mert egyrészt írt most egy nagyon jó cikket a benzodiazepin használatról, ami most fog megjelenni a orvos továbbképző szemlében, ha csak már meg nem jelent, mindenkinek ajánlom a figyelmébe, és nekem ez volt a legütősebb eredmény, amit kaptam, vagy kaptunk szerintem a Hungarosztályban, és ez az volt, hogy a krónikus betegségben szenvedőknek 27,5%-a szed, tehát jóval több mint egy negyede szed pszichofarmakont, pszichiátriai diagnózis nélkül, F-kódos diagnózis nélkül. Csak úgy. Eznek a nagy része benzodiazepin természetesen. Ugye más vizsgálatokból tudjuk, hogy Magyarországon a csecsemők is beszednek egy doboz frontint, hogyha úgy vesszük, hogy a frontinfogyasztás normál eloszlásról lakosságba. Ez durva, és azt is tudjuk, hogy a vizsgált, és elvileg a vizsgálat szerint egészséges személyek
9%, tehát majdnem 10%, majdnem 10-ből 1 szed szintén pszichofarmakont. Hogyan? Hogyan lehetséges ez? Ugye megint pillanatkép, tehát nem tudjuk, hogy miért van, de azért itt megkockáztathatjuk azt, hogy ha valaki mindenféle látható vagy leírt diagnózis nélkül szed látszólag egészségesen, vagy a vizsgálat szerint egészségesen valamilyen pszichofarmakont, akkor ott azért van valamiféle kielégítetlen igénye pszichológiai segítséggel kapcsolatban. Ugye az is kiderült, hogy a dohányzás gyakorisága az 2002 és 2021 között 20,9%-ot emelkedett, ami nem egy nagyon jó hír, és hát nem egy nagyon jó hír a rengeteg dohányzás ellenében tett társadalmi akció hatékonysága szempontjából sem. Talán jó hír az, hogy a kockázatos alkoholfogyasztás 65 évnél fiatalabbak között csökkent, de azért továbbra is probléma, hogy a nők 10,2, férfiak 31,4%-a fogyaszt alkoholt. Most tudtuk nézni a post-covid szindrómát, nyilván néztük is. Kiderült, hogy az több mint egynegyede a post-covid szindrómásoknak klinikailag depressziós. Vizsgáltuk a poszttraumás növekedést is, ezekről bővebben lehet, hogy lesz szó a kollégáim által tartott panel beszélgetéseken, meg szimpóziumokon, meg majd meg lehet őket kérdezni. A poszttraumás növekedést is mérni tudtunk Covid után, ami elsősorban nőkre volt jellemző, a felsőfokú végzettségi nőkre, olyan nőkre, akiket a saját szüleik neveltek föl, házasságban élnek, 40 és 49 évesek, és akiknek az anamnézisében súlyos depresszió, vagy nem anamnézisnek hívjuk egy epidemiológiai felmérésben, nek a történetében egy súlyos depressziós epizód szerepelt, és a poszttraumás növekedés nem mutatott összefüggést a jövedelemmel. Ez egy nagyon fontos dolog, de talán jól értelmezhető, bár ugye nem értelmezünk semmit egy epidemiológiai vizsgálatban. Ugye a testmozgás az egy jó dolog, és azt is tudjuk, hogy a gyakorisága az tényleg nőtt, és azt tudjuk, hogy a fiatalok között nő, tehát számos pszichológiai rizikó tényező nő a fiatalok között, viszont ez a protektív tényező is nő a fiatalok között, mint ami a testmozgást. Ez nagyon jó, hogy van, viszont a Hungarosztatiből az jött ki, hogy nem találtunk semmilyen összefüggést sem a szubjektív jóléttel, sem az egészségi állapot önbecslésével, sem. Az kimutatható volt, erről részletesebben majd később hallatunk, hogy az érzelmi evés és a BMI között természetesen kapcsolat volt. Ezt úgy nagyjából el is tudjuk képzelni, de ez az első olyan epidemiológiai vizsgálat, amiben tényleg összemérte valaki azt, konkrétan a Ceglélit kolléganőm, aki itt is van, és itt is lesz a konferencián végig, hogy az érzelműves valóban összefügg az elhízással, vagy sem, ugye el tudjuk képzelni, hogy összefügg, és lám tényleg összefügg. Ami újdonság még ebben a Hungarosztadiban az az, hogy kötődési stílust néztünk országos reprezentatív felmérésben, aminek az eredménye szinte nagyon érdekes lett. Ugye azt látható, hogy azért döntően szerencsére a biztonságos kötődési stílus az, ami domináns volt a személyek között, akiket felvettünk. Azonban itt nem tudom mennyire olvasható, ez az anyai kötődési stílus megoszlása, ez pedig a partneri kötődési stílus megoszlása. A számok a kettő esetében nagyjából ugyanazt mutatják. Az, hogy a biztonságos kötődés az nem éri el az 50%-ot ebben a reprezentatív felmérésben, az szerintem nem jó hír, nem igazán jó, és azt látjuk, és akik ugye a klinikumban dolgoznak, azok ezt egyértelműen tapasztalják is, hogy nagyon magas körülbelül a lakosság egynegyedére az elkerülő kötődési stílus jellemző, ami 25% az nagyon magas, és azt azt látjuk a pszichiátriai kezelést kereső populációban, hogy ez tényleg így van, de hogy egy országos reprezentatív felmérésben ez ilyen nagyon magas lett, azért az nagyon elgondolkodható, és azért az is elgondolkodható, hogy a biztonságos pedig 50% alatt van, mind a szülői, mind a partneri kötődésben. Itt a kötődési stílus és a depresszió kérdőív, megdepresszió kérdőív közti adatokkal, illetve adatokat látjátok az első dián, az első ábrán, a második ábrán a élettel való elégedettség és a kötődési stílus kapcsolatát, itt nyilván láthatóak, hogy igazából persze természetesen kapcsolatban van a kettő egymással. Az egyik esetében negatív, a másik esetében pozitív a korreláció, ahogy mondjuk a hétköznapi gondolkodás szerint is gondoljuk. Vallásosság, kapcsolatok és egészség. Ugye, volt a Kopp Máriának egy
talán a 95-ös, vagy már nem is tudom, melyik hungarasztadi után volt, még annak idején, nem tudom, az idősebbek talán emlékeznek rá, hogy volt egy ilyen, ugye az kiderült, hogy a vallásosság az egy védőfaktor. Egyáltalán a spiritualitás, inkább infogalmaz, a spiritualitás ez egy védőfaktor a testi-lelki egészséget illetően, és aztán ez egy ilyen torzított változatban ment a médiában egy nagy kört, a bulvár médiákban ment egy nagy kört azzal, hogy már úgy, hogy a bibliaolvasástól az ember egészségesebb lesz. Tehát volt egy ilyen konkrétan ezzel a címmel megjelent újságcikk, amiből aztán nagy botrány lett, és akkor a Mária tiltakozott, próbálta elhatárolódni a szerzőktől, meg stb. Hát sajnos most erre nem lesz szükségünk, mert úgy tűnik, hogy a korábbi hungarasztadikhoz képest a spiritualitás és a vallásosság sokkal gyengébb pozitív kapcsolatot mutat a testi-lelki jóléttel, de mutat pozitív kapcsolatot, csak nem olyan erőset, mint a korábbiak, és az egészségvédő szerepét már nem lehet kimutatni, nem úgy, mint a szociális támogatottság egészségvédő szerepét, mert az viszont az továbbra is kimutatható, és azt is tudjuk, hogy a kapcsolati háló az összefüggést mutat az élettel való elégedettséggel, de csak a szubjektív egészségi jóléti mutatókkal függ össze, az objektív egészséggel nem. Most a társadalmi koherencia érzés viszont ugye 2013-as hungarasztadiban egy ilyen igazán mély ponton volt, a picit depresszívebb kutatók már az anómiás társadalom képét vázolhatták föl akkor, de ezt a képet most elengedhetjük, mert a koherencia az javult a 2013-as mélyponthoz képest. Hát ezeket így gyorsan kiszedtem szemelvényként, azért fogok még egy pár dolgot mondani, de hogy most egyébként csak annyit mondani, hogy miről olvashatunk még a kötetben, hogy részletesebben belebonyolódunk az olvasásába. Nagyon érdekesek, ahogy mondtam, Ceglédi Edith kolléganőmhöz köthető eredmények, az elhízás pszichológiai háttértényezői. Tehát ugye az elhízás a harmadik ilyen legnagyobb népegészségügyi probléma a világon, a depresszió és a szívérendszeri betegségek után. És az, hogy ennek mi a pszichológiája, arról elég sokat lehet olvasni, de az, hogy ez hogyan néz ki egy országos reprezentatív vizsgálat, epidemiológiai vizsgálat tükrében, azt nem tudtuk eddig, és ilyen szempontból a Ceglédi Edith vizsgálata a hungarasztadin belül hiánypótló, mert elmondja azt, hogy megmutatja azokat a kapcsolatokat, amelyek emögött a nagyon-nagyon-nagyon gyakori és egyre nagyobb problémát, egyre nagyobb népegészségügyi problémát jelentő dolog mögött vannak, ami a WHO szerint betegség, tehát az elhízást a WHO betegségnek tartja, és azt is látjuk, hogy ezek a pszichológiai faktorok jelentősek az elhízás mögött is, tehát nem csak a táplálkozás, nem csak a mozgás hiányos életmód, hanem közvetlenül az érzelemszabályzás probléma és az érzelmövés, ez nagyon jelentős mértékben ott van, mint tényező, akik mondjuk evészavarosokkal foglalkoznak a klinikumban, vagy éppen diabétesesekkel meg előzöttek, ezt látják is azért. Aztán az is nagyon fontos, hogy ez a kronikus fájdalommal való kapcsolat milyen, ami azért a lakosság 20,9%-át érinti. Olvashatunk a testmozgás szerepéről az egészségmegőrzésben, ami nagyon fontos, hogy az alvással és a biológiai ritmus szerepével pótolhatatlan lakossági adatokat szereztünk. A magyar alvás adatok a hungarasztadi alapján, azokat én nem hittem el, amikor először olvastam. Aztán a második gondolat, mert annyira jók, tehát 8%-ot alszik, vagy bocsánat, 8 órát megalussza a magyarok, hogy egy nagyon nagy százalék, ami ugye a mélyen, magasan az európai átlag fölött van, és ami szuper, és aztán belegondoltam, hogy lehet, hogy a július-augusztus az eltér a szeptember-októbertől, vagy az év többi 10 hónapjától, mert ugye szabadság időszak alatt vagyunk, de nem hiszem, hogy olyan nagyon torzítanak. Tehát nagyon jók, meglepően jók lettek a magyar alvásadatok a hungarasztadiban, aminek nagyon-nagyon örülünk nemzetközi összehasonlításban. Olvashatunk még a szűrővizsgálatokban való részvételről, ez nagyon ellentmondásos és nagyjából olyan, amit általában gondolunk, illetve a Covid utáni poszttraumális növekedésről is részletesebben. Olvashatunk még a szülés és születés élmény hatásáról a gyermekvállalásra, a gyermekvállalási kedv háttértényezőjéről, arról, hogy a gyermekvállalást elutasítók milyen mondjuk pszichológiai konstruktumokkal hozható kapcsolatban, az ikerség pszichológiáról vagy pszichoepidemiológiáról olvashatunk még, illetve arról, hogy az lakosság hogyan ítéli meg a különböző családtámogatási formák fontosságát ebben a vizsgálatban. És nyilván ez a kérdés, hogy persze hogyan tovább. Most vége a Covid-nak, és most épp nincs járvány, hogy de jó volna csinálnunk egy
igazi post-covid hunger study-t, nem tudom, hogy ez hogy lesz majd. Mi van még hátra? Ami a hunger study-ből hátra van, az az, hogy a leíró statisztikákon túl megpróbáljunk még részletesebb eredményeket kinyerni a vizsgálatból. Nekem azért mindig ilyen ellentmondásos érzéseim vannak, de végül is még van sok adat, amin tudunk dolgozni. Előttünk ezek közben aztán elkezdtek már megjelenni nemzetközi publikációk is a Hunger Study-ból, illetve a Hunger Study-ból a korábbi vizsgálatok összevetve lehet mindenféle kvázi cohorts vizsgálatokat végezni, de ezek nagyon-nagyon nagy kritikával illethetőek, tehát hogy amit szeretnék hangsúlyozni, ami minden konstellációban kijött, akárhogy is vizsgáljuk, és az pedig az az adat, hogyha valaki azt mondta, hogy őt a saját vérszerinti szülei nevelték fel, egy elég jó családban, azok az emberek mind testi egészségüket, mind pszichológiai jólétüket tekintve is összehasonlíthatatlanul jobb helyzetben voltak, mint bárki más. Mint azok, akiket a egyébként szerető nagyszüleik neveltek föl, mint akiket a gonosz mostohájuk nevelt föl, mint akiket az egyébként szerető, de nem vér szerinti anyjuk, hanem a mostohájuk nevelt föl, mint akik állami gondozásban nőttek föl, bármilyen állami gondozási formát is nézünk. Ez egy nagyon ütős adat, és hát nagyon elgondolkoztató, de megint inkább azon gondolkozni kell, hogy milyen további vizsgálatokat lehet csinálni, hogy ezt megnézzük, hogy emögött mi van, hogy ez a vér szava, ez hogy működhet, ez teljesen rejtélyes, de ebből a Hunger Study-ból tényleg ez jött ki, hogy akik vér szerinti szülők által nevelődtek föl, a saját elmondások szerint, azok minden szempontból sokkal jobban vannak, mint bárki más Magyarországon. Ilyen felmérés megint nem született a világon sehol, ez egy olyan egyedülálló adat, ami megint csak először olyan elgondolkodtató. Két szempontból is elgondolkodtató. Az egyik szempont az az, hogy nyilván az van, hogyha egy család rosszul működik, alacsony szinten küzd meg a problémáival, akkor nagyon könnyen izolálódik, nagyon könnyen szétesik, nagyon könnyen alakul ki a családtagokban bármilyen testi és lelki betegség, ezért hát persze borzasztóan fontos nyilván a családok támogatása, hogy a családok jól működjenek. Ugye? Hát milyen fontos egy családtámogatási rendszer kialakulása, és milyen fontos az, hogy megerősítsük a magyar családokat. Erre nagyon-nagyon sok kezdeményezés történt az elmúlt időben. De azért tegyük fel mellette azt a másik kérdést is, hogy mikor működik jól egy család, elég jól. Hát akkor azért azt tegyük hozzá, hogyha a benne lévő egyének pszichológiai jólétje is azért tegyük fel, hogy azért kielégítő. Tehát akkor működik nyilván jól egy család, és akkor tud jól megküzdeni a nehézségekkel, és akkor nem esik szét, és akkor őrzi meg az egészségi állapotát, hogy a benne lévő személyek elég jó pszichológiai állapotban vannak. Magyarul a családtámogatásnak, ha 2 lába van, mert mondjuk mindennek van, 2 vagy 4 lába van, mondjuk esetleg 3, de az instabil a 3 lábon valaminek, akkor azért azt tudjuk elmondani, hogy azért oké, de a személyek pszichológiai támogatása az éppen annyira fontos volna, mint a családok egyben való pszichológiai támogatása. Tehát az, hogy valaki a személyes pszichológiai problémájával segítséget kapjon Magyarországon, az borzasztó fontos volna, és hogyha az emberek könnyebben jutnának megfelelő pszichológiai segítséghez, akkor feltehetően a családjaikat is jobban tudnák működtetni, akkor feltehetőleg jobban tudnák hasznosítani azokat az egyébként meglévő támogatási rendszereket, amit a családtámogatás számukra jelent, és akkor még inkább lehetne fokozni azt, hogy majd a jövő generációi azok sokkal egészségesebbek legyenek testileg és lelkileg is, de ehhez szükség van az egyéni támogatás és a pszichológiai támogatásra is, és azért ebből a Hunger Study-ből azért mégiscsak az derült ki, és közben megjött a János is, hogy azért emögött az égtelen mennyiségű pszichofarmakon szedés mögött, mint látjátok, nem magyarázható semmivel, és az, hogy az egészséges emberek 9%-a szed benzodiazepint mindenféle indikáció nélkül Magyarországon rendszeresen a vizsgálat előtti elmúlt 1 évben, azért az elmond
azért arról valamit, hogy azért ezen az oldalon még vannak olyan szükségletek, amiket ilyen is ki kéne elégíteni valahogy a társadalomnak. Hát én most röviden csak ennyit szerettem volna elmondani, még bemutatnám nektek a kötetet, amit lehet olvasgatni, majd online formában is, meg papíron is, és mivel maradt egy kis időm, szerintem egy-két kérdést tegyetek föl nyugodtan, vagy megjegyzést, vagy kiegészítést akár. Köszönöm szépen a figyelmet!